Legyen küzdenek a kis kedves Kapir Beti. Ő lesz a újszátokán barátaink egy gyönyörű. Egy méter átmérőjű körben. Herceg Balázs fókusz. Ó, gyerekek, fókusz a kereszten, azt írd meg, amikor a kutya oldalba pusírta a fán kutatvány, minden van barátaink, minden van. És azonnal fölvillanyozva. Most ez a második hely, nagyon-nagyon fölvillanyozva. Ott volt a szerepályás világbajnokságon, és ha jól tudom, akkor talán 6. vagy 7. helyet hozta el. Most már is a második. Jaj! Szatszoljatok! És tudni kell szólástól, gyerekek! Egy kis háttalmatolózás valószínű, egy kis háttalmatolózás valószínű kell, hiszen még nincs elvarázsolva kellőképpen a zsűri, egy kis háttalmatolás még azért beillik ide. Ó, elengedett kormánynak! Ó, gyerekek, nagy magyar döntő van, azt mondom. Nagy magyar döntő, kapcsoljátok a fókusz! Egyetőben vagyunk minden barátaink, Herceg Balázs fókusz! Világbajnoksági kaposanyagok, atomikszer, horvát vállalkozással barátai, és még nagyon sok támogatóval, hamarosan föl fogunk sorolni, de egyszerűen, ami történik a pályán, azt mondja, hogy Tomi. Hát de hogy nem tudnál? Nagyon Négy pont barátai, bármi lehet a világbajnokság kimenetele, bármi. Hány perc van még látom? Megint pont egy kapja, megyeredtek, ide meg a bőrban!
Ó, tapsoljuk meg Mókuszt! Én nem lennék most az angyalholi helyében. Erdős Csaba, lennél az angyalholi helyében. Lennél rá, hogy téged ezt eldobni, hát hogy négy a versenyző van. Még Mókus! Tapsoljátok egy Mókuszt, egy kicsit így tassuk föl magunkat, barátok! Nagyon komolyan! Menjünk a Miklásra! 30 másodperc! 30 másodperc, gyerekek! 30 másodperc van! 30 másodperc, lábatot zsebre! És újra! És megvan! 8 percben egy speciális elem, barátaim! A világon 3 embertől! A világon 3 embertől!